Julia vagyok. Rosszul lettem. Légy szíves, hívj vissza, szükségem van rád. Halló? Julia! Julia, megijesztettél, mi történt? Rosszul lettem, rám tört egy pánikroham. De most már sokkal jobban vagyok. Légy szíves, mondd meg, hol vagy. Azonnal érted megyek. Hol vagy? Jól van. Akkor Jada iskolája előtt várlak. Oké, már is indulok. Egyetlenem. Meg sem érdemellek. Julia, mi történt? Semmi, csak azt hiszem pánikrohamon volt. Olyan volt a hangod, hogy megijedtem. Ne haragudj, nem akartalak megijeszteni. Csak az történt, hogy rosszul lettem, és ösztönösen téged hívtalak, mert szükségem volt rád. A műtőben voltam. Megoperáltuk Denist, és minden rendben. De a rohamod engem most sokkal jobban aggaszt. Ugyan. Már jobban vagyok, jól vagyok. Most, de előtte? Előtte csak megszédültem, ennyi az egész. Ez nem jó. Ne félj. Tudom, hogy kell gyógyítani. Csak arra van szükségem, hogy átölelj. Van egy ötletem. Töltsünk egy estét a tengernél. Menjünk ki, jó? Van kedved? Igen. Gyere, futás! Antonio, Tessék. délben, amikor rosszul lettem, megértettem, hogy mit éreznék, ha egyszer elhagynál. Úgy féltem, hogy elveszítlek. Itt vagyok veled. Igen, tudom. Tudom, hogy szeretsz, de... De mi? De meddig tudnál elfogadni? Mi az a pont, amíg meg tudnád bocsátani a hibáimat? El kell mondanod valamit? Nem. Nem, én csak... Félek, hogy hirtelen minden véget ér. De ez olyan butaság. Semmi baj. Julia, mondd meg őszintén. Boldog vagy, hogy itt vagyunk? Hát persze, hogy boldog vagyok. Csak veled akarok lenni, semmi más nem kell. Itt mindig otthon érzem magam. Így is van, ez a ház a miénk. Van egy ötletem. Esküdjünk meg itt a parton. Ne viccelj, a tengerparton. Igen, óriási ünnepséget akarok. Az egész part tele lesz vendéggel. A világ legszebb esküvője lesz. Mit szólsz? Figyelj csak ide. Nem gondolod, hogy korai még az esküvőről beszélgetni? Miért? Meg akarja gondolni magát, Donáti kisasszony? Nem akarom meggondolni magam. Csak szeretném, ha még udvarolnál egy kicsit. Te bolond vagy. Csak gyakorlok. Hogy be tudjalak vinni a házba az esküvőnk napján. Nagyon szeretlek. Ennyi edzés nem lesz elég. Hogyhogy nem? Nem, mert a karodba kell venned, és közben meg kell csókolnod. Már megint. Nagyon szeretlek. No, ne csináld ezt, elesem.
Hová megyünk vacsorázni? Sehová, itthon eszünk, én főzök. Nem osztozol rajtad ma senkivel sem. Te főzöl? Miért vágsz ilyen rémült képet? Érted, teszem, nem vehetsz el úgy, hogy nem tudod, hogyan főzök. Oké, de ha kiderül, hogy rosszul, mit csináljak? Ha? Elveszel és felveszel egy szakácsnőt. Hát ez jó ötlet. Figyeled, hogy egyre ügyesebb vagyok? Istenem! Kisasszony. Hé, mi a baj? Nem vagy jól? Ha? Nem, de hogy túl jól vagyok. Szeretném, ha az egész élet ilyen lenne. Gondok nélkül, szomorúság nélkül. Ilyen lesz. Csak akarni kell, és akkor ilyen lesz. Megyek, csinálom a vacsorát. Erről jut eszembe, figyelj csak. Már nem vagyok éhes, majd később eszünk. Jól van. Oké. Gyere. Gyere. És egyébként a terveimről mit gondolsz? Hogy nagyon szépek. De olyan szép a jelen is, hogy nincs kedvem másra gondolni. Oké.